háziak elmondása szerint az ablak ebben az állapotban volt, így volt nyitva. Az egyik szárnya volt nyitva körülbelül egy olyan 30 cm-es távolságban. A szobában minden az eredeti állapotnak megfelelően maradt. Egy ugyanolyan fotel található volt a képen az előbbiekben bemutatottakról. A falon egy poszter található. A poszternak egy bizonyos része elégett, és a poszter csatlakozási pontján, alsó pontjánál található, mint itt a képen is látható, szék volt, melyből ennyi maradt. A benti tárgyak közül a mini hifi torony ilyen állapotban került, és ez úgy szintén ezen a ponton volt, tehát nem volt elmozdítva, más helyre nem került. Míg a mini hifi és a tévé közötti távolság kb. egy 2,5 méter. És itt is látható, valamilyen hő következtében történő megolvadás. Maga a videó lejátszó rekorderem nem látható semmi. Látható, csak tüzetesebben szemügyre kell vennünk. Ablak mellett is ennyi maradt. És maga a helyiség világítását szolgáló csillár ilyen állapotba került.
Be is esett? Nem, hanem Rabát Tibi vágta el, hogy... Záratot kapott, az azért nem volt áram, azt Tibit kihívtam, azt ő lövette. Azt ő Csinált lövette. áramot. Hát annyit tartott egy picit. A háziak elmondása szerint a világítási kapcsoló is szinte egybeolvadt. Feszültség alá helyezés miatt lebontották. A kazettákon is látható hőmérséklet hatására bekövetkezett deformálódás. Legnagyobb kár a falon látható. Ellenben a szoba lakója is szenvedett. Egyet mindjárt sérülés szenvedett, mert mindjárt bemutatunk. És az ő elmondása alapján fogjuk rögzíteni. Úgy történt, hogy felkeltem, kijöttem vizet, mondjuk pisilni, akkor még nem történt semmi, nem volt semmi. Jöttem vissza a szobába, kitudtam az ajtót, akkor valami megcsapott, hátraestem. Utána láttam, hogy füstben áll az egész szoba. Utána hogy rá egy percre kiabáltam, hogy tűz van a lakásban, jöjjenek segíteni. Anyám még jöttek segíteni, próbáltuk beoltani a tüzet. Édesanyám azt mondta, amikor jött, fellátott két kis fényt, hogy jött ki a kapcsolóból, a fürdőszoba kapcsolótól, vagyis az elosztóból. Ebből, amelyet most pillanatnyilag a képen látunk, ebből láthatta a mama, legalábbis a ház úrnője azt mondta, hogy ebből jött ki. Igen? És megcsapott, most vettem észre éppen a fejemen, hogy ugyanolyan kő van a fejemen, kiégve, mint a testemben. Hát nézzük már meg ezt közelebbről is, mutasd már meg itt a kamerának. Mikori volt ez? Hány napja történt ez pontosan? Ez szombaton hajnal 3 óra. Szombaton hajnal 3 órakor. Tehát itt a bal válladnál ez a sérülés? Igen. És azt mondod, hogy később észrevetted, hogy még? A fejemben egy ugyanilyen körben kijött a halak. Hát igen, itt a sérülten látható, hogy ezen a részen úgy szintén a haja is kiégett, vagy legalábbis kihullott. És utána mi volt? Jó? Utána próbáltuk oltani a tüzet, ami volt a fotelnál. Más nem volt utána, semmi, amiről én tudok. Hát annyit lehetne még, hogy ezt kimondottan az orvos alá kell, hogy ez égési seb, mert én nem tudom megállapítani, mint kamerával rögzítő személy. Ha annyiben az teljesen ilyen villamos áram vagy égési seb, akkor igen sok keresni valónk van ebben a dologban. Én szerintem, mint rögzítés vezetőnek. Holnap kell menni a... Hát holnap megyek a bőrgyógyászat. Holnap kell menni a bőrgyógyászat. Be van utalva, mert most volt az út. Jó. Tehát ez is bizonyítéka, és igenis komoly bizonyíték annak, hogy itt valamilyen, nem tudjuk milyen idegen dolog, de valami behatolt a lakásba. Köszönöm szándékosan a házi bemutatását. Több család, hát magunkra nem tudjuk azért a házat. Tehát az eset Ez augusztus 8-án